Sziasztok! Most egy brainrotos kvízt fogunk most éppen kivinni. Hát amúgy ilyen babás a kép, ilyen babás játék, de nem tudom, ezt találtam, láttam videósoktól. Semmi. Jó, nem hirdet. Jó, English. Jó, pipa. Na. Várjatok, ez milyen? Jó. Ne. Srácok! Hú, de sok reklám van ebbe. Na. Nézzük. Next. Na. Hallgassuk a hangokat. Na, nem ezt. Mondjuk legyen ez. Na, start. Name quiz. Na, nézzük. Ranking football player. Na. Nézzük. Tripi-tropi. Ez nem? Mik ezek a hangok? Ezek lehet copyrightosak, de nem baj. Hát én ezt nem tudom. Ez? Tippeltem és tudtam. Bombi Gusunini. Na, tudtam. Tralalel. Hát ez a legalapabb, srácok. Medúzi. Jaj, benne volt egy medúzi. Hát szerintem mi? Tripi-tropi. Az ez. Krokodilópat. Ezt is csak tippeltem. Borbanino, kokokolini. Hát jó, ezt honnan tudtam volna. Hot. Tippeltem. Jó van. Lava vaca Saturni. Jó, hát ezt honnan tudjam. Lililo. Burbaloni. Mi? Hát ennek van olyan lába, mint... Ja, ez nem az. Espresso. Sigorna. Sinogra. Groba frutodillo. Na. Hát, ki se tudom olvasni. Trullimero. Hát, honnan tudjam? Na. Zubra, zibralini. Hát, ez? Gangster fótera. Hát ezt honnan tudjam amúgy? Na, sietni kell. Cappuccino assassino. Frigo Camello. Jó. Na. Bőr patapin. Na, hát srácok, ez a videó ennyi lett volna. Remélem tetszett. Ha tetszett, iratkozzatok fel és lájkoljatok, hogyha nem tetszett, nyugodtan nyomjatok egy dislike-ot. Sziasztok!